Sziasztok srácok, ebben a videóban Brawl Stars-ozni fogunk. A botok ellen, Erikkel, vagy Fókával. Két neve is van. Igen, srácok, most bocs, hogy nem volt annyi videó, mert ma Marci táborba volt. De most aratjuk tovább. Nézzük, hogy milyen csodálatos botokat fogok. Jaj, nem a bug. Nekem belaggolt, nem megy. Srácok, nem megy nekem, be van laggolva. Akkor lehozom egyedül a meccset. Király. Király. Jó, már nem laggol. Király. Gyere, hillellek. De miért arra lő? Srácok, ez a laptop, ez hülyeség. Szígyek, hogy a botok elvernek. Kikaptunk. Egy botot berakjak hozzánk, vagy ne? Ne rakd be, minek. Jó. Rikó az jó, Rikó az jó. Rikó az jó, meg most már van rá hype. Tényleg jött rá Hypercharge, régen is volt. Na, most jött ki. What, miért of Srácok, hát ugye Brockry modell az eléggé jó. Srácok, bocsánat, hogyha most nem vagyunk annyira jók. Most keltünk fel. Én azért nem vagyok jó, mert nem hoztam le az egeremet. Te nem egérrel játszasz most. Nem. Sajnos. Én De az a jó, hogy nullát sebezünk a szévbe. Az amúgy kurva jó. Bocsánat a káromkodásért, srácok. Gyerünk. sebez. Nem vidd le már a széfet! Úgyis kikaptunk volna. De nem hoztam le az egért, lehozom. Srácok, ezt majd kivágjuk. Amúgy nem kell addig, Erik addig beszélj bele. Valamit beszélj. Oké, srácok, nem sokára, jövő csütörtökön lesznek jó sok videók, nem rossz harcosok, nem mindenféle sár. Nem csütörtökön, kedden. Nem csütörtökön kedden, bocsánat, hülye vagyok. Volt a fejemben. Továbbra is adok az autógramot. Maki az most elment a legendő éghajlat. Addig írjátok le kommentbe, hogy eddig mi volt a legjobb élményetek a nyárban. Itt vagyok, mehet a meccs. Maki visszatér. Nem tudom, srácok, nekem ami most van a percen, az a medúzánc, az nagyon jó. Jó. Az király. Jó, ezen nem lehet átlőni? Mi a szar? Most felöltöm a széket. Nincsen feliratkozva, iratkozzatok fel, Fóka és Vaki. Mi jó videók vannak. És PGT Dani NPC-t. Nem amúgy? Nem, csak Erik, vagy Fókának ilyen nagyon ilyen viccei vannak. Iratkozzatok fel rájuk, és meg mindenki, aki szeret. Bárkire feliratkozhattok, meg ránk is remélhetőleg. Ránk meg kötelező. Igen. Na most nem mondom ki, hogy kire ne, de arra ne iratkozzatok fel. Mi Netszájnak a Netszalimonát eld és reklámban.
Te is kisípolja. Az nagyon jó volt. Az nagyon jó volt. Tudom, hogy előttem, de ha nem, akkor meg ott kempelt volna még 5 évig. Már Maci. Maci nem csinál sem. Áll egy helybe, azt nem megy. Szuperem. Adj már egy szuper. Te Isten fia. Hú, megy már rá a szívre. Végre egy hypercharge-os Macit le tudtam idézni, és nem megy rá a szívre. Hát én összeszarom magam. Kedved már vele. Én térdelve játszok, eléggé rossz. Már rálövöm az ultit, azt megnyerjük. Rálőttem, de nem robban szét, még nem ment bele senki, az a baj. Felmondok. Ha ezt elveszítjük, én felmondok. Nem veszítjük el. Én meg sem néztem. Na most kit hozzak? Kitet? Csak nincs meg. Szenten nekem. Nekem meg Na, ezzel még 20 karakter sincs meg. srácok, nektek melyik a kedvenc karakteretek Brawl Starsban? Nekem Mr. P, Lily és Bibi. Ez ilyen harc, vagy kinézetre? Hát minden. Hát ja. Mr. P nekem az első kedvencem, mert nagyon jó skinek vannak rá, erősebb gimmickkel, jó a szupere, jó gadgetek, meg szárpáborok vannak rá, és át tud lőni a falon. Az rohadtul jó amúgy, de nem lepattani, mintha így pattanna. Nem pattan, de akkor is átmegy a falon. Úgyhogy, hogyha az ellenfél hülye, akkor dupla dimityel be tudok neki okolni. Amúgy srácok, Lilit azért szeretem, mert egyrészt rohadt sokat sebez. Amúgy én is szeretem. Most, hogy kapott ilyen buffot, nerfet, nem tudom, amit kapott. Most ez a szuper éve, meg a minden évben is együtt bazi erős lett, rohadt jó. Bibi meg azért jó, mert Edgar ellen hátra tudod lökni, és akkor win. Így rádúlik, így hátraölköd, azt már igazából elpazarolt egy ultit. Milliméter HP-t levetnek itt, mert leviszed a fél életét. Uh-huh. Ez nagyon jó. Írjátok meg kommentben, hogy nektek melyik a kedvenc karaktereitek. Karaktereitek-e? Azért ne írjatok 10-et, max 4 lehet. Aztán lesz a komment spamelve. Srácok, csak kicsit. Köszönöm. Na. De hallod, olyan jó, hogy a botok elvernek minket. Most nem. Amúgy nem tűnt fel, hogy már 9 perce megy a videó. Nekem se. Ó! A Piper mit lesz snipe-olt már? Kinyíl a Piper, de győzünk, szerintem győzünk. Most rámegyek a színfra, akkor győzünk. És rámegyek. Jó. Király. Win, Easy. Legyen még egy kör. Még menjünk egy kör. Megnézem a küldetéseket. Megyek egyet Emzel. Én megmegyek Jessica.
Bár ez nem vonatkozik a küldetésre, de azért jó. Éppen tudod, hogy kell kiejteni? Ez követsz, vagy hogy? Hát, hogy a küldetés angolul követsz, vagy hogy kell kiejteni? Quest. Lehet, hogy beállít kellett volna hoznom, nem tudom. De ez a botok, hallod, nagyobbat sebeznek, mint a real játékosok. Mi a halál? Mi a halál? Persze már! Jessivel vagy De ezek ilyen profi botok most. profi botok. Ki vannak képezve? Nem azért nem, csak mi vagyunk szarok. Igen, mi már kimentünk a divatból. Hát én nem. A turettemet le kell rakni a turettemet. De mi? Ez hogy csak 20-at sebeztem? Ez nem annyira jó. Le kell rakni a turetem. Turettet az egyből megölik. Az, hogy 41%. De még az, hogy mindig ilyen szarbotokat kikapunk, akik jók. Nem igaz. Most van ultim, ha rámegyek, akkor talán. De mi? Bocs, hogy meghaltam, csak már nagyon kevés volt a HP-m. Nekem is. A belem egy lövésből maradt 90 HP. Érted? Nem. Elmehetnek a francba azok a botok. Hát srácok, szerintem ennyi lett volna ez a videó.